Tehát sziasztok! Ebben a mai videóban egy nagy bejelentést fogok nektek tenni. Ami nem lesz más, mint hogy majd vlogolni fogok a nyaralásról. Tehát most nem vagyunk nyaralni, majd 28-án leszünk. Július 28-án. Akkor megyünk is igazából 9 napra. És most le fogom lőni nektek, hogy hova is megyünk. Görögországba Katerini és Paráliára megyünk igazából, az a jó dolog, az nagyon imádom, Parália. Oda megyünk, az egy, nem tudom, igazából micsoda, hát én azt se tudom. Hát hogy 5 éve nyaralunk ott, és nem tudom, hogy az mi. Az egy falu, vagy mi? Hát biztos város, nem? Vagy mi? Na mindegy, ez most teljesen fölösleges ezzel gondolkodnom, úgysem fog eszembe jutni, szóval teljesen mindegy. Na de azért vagyok ilyen izgatott, mivel kocsival fogunk menni, amúgy mindig kocsival megyünk, de ez teljesen mindegy. Kocsival megyünk, és ott, ha Görögországba akarsz menni, kocsival ismétlem, akkor az több mint 13 óra. 13,5 óra. Nagyon durva, nem? És amúgy mindig így mentünk, mert ezt amúgy, de megálltunk, szóval, hogy megálltunk mindig. Aludni szállodába, de most nem fogunk. Szóval igen. Mert nyilván mentünk ezen kívül is, hogy mentünk már úgy, hogy nem álltunk meg, de ez most, nem tudom, most más. Most ez ilyen nagyon jó. Szóval igen, vlogok is lesznek, mindenről is, amit csak el tudok képzelni. És igen, bocsánat, hogy eltűntem több mint 2 hétre. Kicsit nem volt kedvem videózni. Remélem megértitek, ez kicsit ami meglátszódott a feliratkozó számokon is, de nem baj. Felvidítalak titeket, mert itt vagyok. Vagy nem tudom, valami ilyesmi. Itt vagyok, és kész, és én megérkeztem, és ez tök jó, nem? Amúgy most veszem észre, hogy a kamerába tök furán néz ki ez a macska, mint a más színű lenne ez itt a feje, meg a teste. Na mindegy, nem fogok elhúzódni a témától. Én a Panka voltam bejelentő videóval. Legyen szép napotok, és...